Azért örültem, mert azt éreztem, hogy jó élni, és milyen jó, hogy itt vagyok, és milyen rossz lesz majd, ha nem leszek. Tehát, hogy így számomra nagyon-nagyon-nagyon pozitív, és ilyen erőt adó volt. Nem egy dolgot képvisel, hanem nagyon sokféle témát és kérdést ad föl, és arra próbál megkeresni valamiféle választ, de hát nem is keresi meg a választ, mert azt aztán mi adjuk meg szerintem. Úgy gondolom, hogy az életed az úgy alakul, ahogyan azt te eldöntöd, és amennyit te mersz itt fejben eldönteni. Tehát ezt össze tudom kapcsolni az álmokkal is. Tehát, hogy az álmok valóra válnak, hogyha te itt magadban ezt eldöntöd, és kiismered mondani igazából, hogy mit szeretnél, és mit álmodtál meg magadnak. Mennyire állt közel hozzá Maya Satin szerepe? Nagyon nehéznek találtam, és főleg azért is, mert nagyon sok rétegből tevődik össze ez a szerep. Ugye van egy nevem, a Maya Satin, és van egy lényem, egy jellemem, egy típusom, de azon belül ugye ott van az ő mélye is, a belső világa is, és azon keresztül sokféle nő alakját álmodja meg, és nő alakba képzeli bele magát. Tehát ilyen igazán zavaros volt, és hát kíváncsi voltam, hogy ez hogyan fog majd megtisztulni, ez az egész a filmben. És számodra megtisztult Maya Satin jelleme, illetve személyisége kitisztult, megfejtetted? Én úgy gondolom, hogy ő önmagát fejtette meg a szerepben. Örülnék, hogyha történne egyszer egy ilyen csoda. Mi jut eszedbe a körtéről? Hát, hogy lédús, jó belearapni, és közben ilyen fura vágyai támadnak az embernek. Milyen vágyak ezek? Szexuális történetek? Hát igen, szexuális, buja, fantáziadús, mélyrehatoló. Egyik kedvenc jelenetem, amikor a körtével játszodozom, és tulajdonképpen akkor rajtam a világ szeme, és így a férfiakat próbálom provokálni. Ezt nagyon szerettem. És hogy tetszett az a rész, amikor lenyaltad a könycseppet a szemed? De az a hihetetlen, hogy én ezt el is felejtettem, hogy ez benne lesz. Ilyen óriási kacaj tölt föl belőlem. Jó helyen volt, szerintem ez így jó helyen volt megkomponálva ez az egész, és például akkor is feltehetném azt a kérdést, hogy most ez miért volt benne, vagy minek, vagy miért kellett ez, de jó volt, hogy ott volt, és itt ugyanazt tudom mondani, hogy nem kell megmagyarázni mindent, és mindent megnevesíteni. Ilyen elvarázsolt ez az egész, és hát az Zoli az igencsak feladta a leckét mindenkinek, azt gondolom, aki ezt a filmet megnézi. Mindenképp felkavaró lesz, és azt gondolom, hogy hideget, meleget fogunk majd kapni, de ez jó, hogyha az embert fölkorbácsolja, és hogyha nem unott képpel jön ki, és az is jó lesz, hogyha valaki dühös lesz szép, mert azt jelenti, hogy akkor azt igazán megérintette, úgyhogy én azt gondolom, hogy unott arcokat biztos nem fogunk látni, és ez jó.